Kosztolányi Dezső, zsivajgó természet. Fák beszéde. Cseresznyefa. Kissé régies lehetek, amint minden áprilisban divatja múlt fehér krinolinommal illegek, a múlt századokat idézve, a pásztorjátékot, a szalagos fűrangú dámákat meg a báránkákat a zöld pázsiton. Egyesek édeskésnek tartanak, unalmaskának. Valóban, majdnem a gics határát súrolom. De én nem nektek óhajtok tetszeni. Menyasszony vagyok. A tavasz vesz el. Eperfa. Itt lakmároztál egykor. Az eperfán. Jaj, hogy szerettél. Majd, ha por leszel, egy nyári szellő még felém sepertán. Fenyőfa. Van-e fa, mely ennyire sokféle és sokoldalú? Hatalmas rokonságunk síkon, lankán, hegyen egyaránt otthonos. Engem gyalogfenyőnek neveznek, de vannak olyan atyafiak, akiket nem így hívnak, ennél fogva azt kell következtetnem, hogy azok soha se járnak gyalog, csak kocsin és autón közlekednek. Alacsony vagyok. Egyik nagybátyám azonban 75 méter magas. Mi szolgáltatjuk nektek a két legszükségesebb holmit, a bölcsőt és a koporsót, közben az ágyat is. Úgy látszik, álmotok örökkévaló összefüggésben van velünk. Olajat szállítunk a tüdőbetegeknek, hegedűvázat a művészeknek. Karácsonykor fűtött szobátokba visszük az erdőt. Egy pár gallyal hangulatot teremtünk. Hasznos voltunk mellett, mi vagyunk a költők is. Babér. Folybosz Apolló homlokát koszorúztam. Költők, hadvezérek versengtek érettem. Most, miután nincs méltó főreám, szarvasmarhákat gyógyítanak, legyeket írtanak velem, s a szakácsné belefőz a krumpli főzelékbe. Mégis arra kérlek, hogyha néha megtalálsz tányérodon, ne nagyon ítélj el. Megváltoztak az idők. A gazdasági viszonyok egyre nehezebbek, tudod? Nekem is csak élnem kell valamiből. Olajfa. Ingyen illatszer volt a szegényeknek. Tessék besétálni. Ecetfa. Nyurgán, elhagyottan áldogálok vörös bugáimmal a nyírkos kert mélyén egy fal mellett. A kutya se vesz észre, ezért lettem olyan savanyú. Hirtelen, vadul nőttem fel. Szegény sorsú szüleim semmiféle nevelésben se részesítettek. Még faiskolába se járattak. Szilfa. Nem nagyon szívesen állok szóba efféle taknyosokkal, meg sem érthetsz. Én most legszebb férfi korom élem. Pont 270 éves vagyok. Ha akarsz, üzenhetsz egyet-mást ükonokáidnak. Majd átadom. Iharfa. Ihar, juhar, tyű, de jó kedvem van! Almafa. Bő, zöld szoknyában, széles terebéllyel, mesékről álmodom, ha jő az éjjel. A lombjaim közt almák aranya, mindig csak adnék, én, örök anya. Nyárfa. Mi szép nevem van, hallod? Nyárfa, nyárfa, karcsún, fehéren állok a határba. Úgy reszketek és sírok, mint egy árva, s minden széllel zenélek, mint a hárfa.